Először arról kellene szót ejteni, hogy 60 évvel ezelőtt, 1957. május 1-én a tribünön Kádár János baljáról tapsol Marosán György. Ugye nehéz hónapok vannak a hátuk mögött, felszámolták az ellenforradalmat, a sajátjukat pedig megvédelmezték. Igen, a sajátjukat, mert Marosán forradalom felfogása szerint ez mindenképpen forradalom volt. Hogyan kerül fel erre a tribűnre, miből is áll ez a bizonyos forradalom felfogás, amit ő képvisel, erről kívánok szólni. Az előadásnak három fő pontja van. Az egyik, hogy maga a forradalom, mint definíciós kérdés, az a történeti gondolkodásban, történet filozófiában is probléma. Egy-két elméletet villantanék fel. Ezt követné Marosán pályafutásának a bemutatása 1956-ig, majd három beszéde, amely valóban az ő forradalmuknak a legitimációs hátterét biztosította. A forradalom fogalma körül gyakorlatilag már 1789 óta az űrzavar uralkodik. Egy nagyon megterhelt fogalomról van szó, aminek az lehet az oka, hogy már túl sok esemény kapta meg a forradalmi jelzőt. Szinte minden korszak filozófusai, történészei megkísérelték már, hogy megalkossák a saját univerzális forradalom definíciójukat. Ebből például Hannah Arendt, aki azt mondta, hogy egy korábban elnyomatott tömeg egy születőben lévő állam létrehozásáért alkalmaz erőszakot, és céljának a szabadságot tekinti, akkor forradalomról beszélhetünk. Vagy Reinhard Koselleck arra hívja fel a figyelmet, hogy a forradalom, a revolúció az egy transzhisztorikus fogalom, amit a természettudomány adott kölcsön a történettudománynak, és elhúzódó politikai döntéseket, gyökeres fordulatokat szokás vele jelölni. A fogalom tehát kilépett természeti medréből és beáradt a hétköznapok aktualitásába. Vagy Charles Tilly az európai forradalmakat áttekintő munkájában, ő már igyekszik differenciálni, igyekszik a forradalom fogalmát lebontani forradalmi szituációra, forradalmi végkifejletre. Ez az elmélet azért is csábító, mert így kombinálható lehetőségeknek ad teret, viszont könnyedén vezethet általánosítás csapdájába is. Számomra a legszimpatikusabb George Lawson definíciója, aki azt mondja, hogy hogy a forradalomnak tekinthető a társadalom alapvető intézményeinek és szervezeteinek gyors, tömeges, erőteljes és szisztematikus átalakulása. Mint mondtam, én csak fölvillantani igyekszek néhány ilyen definíciót. Ezután a rövid áttekintés után térjünk vissza főhősünkhöz, aki egy sajátos, a felvilágosodás korában gyökerező forradalom definíció értelmezése, vagy félreértelmezésére építette fel harcos retorikáját. Hát a képen, ami látunk épület, az a főutcai gyűjtőfogház. Ebbe az épületbe vitték be 1950-ben Marosán Györgyöt, a börtön argóban ez a susogó, ma a Fővárosi Büntetés Végrehajtási Intézet Gyorskocsi utca 25. Marosán György ekkor 42 éves, a Magyar Dolgozók Pártja főtitkár helyettese, a politikai bizottság tagja, könnyűipari miniszter. Pályája 1922-ben kezdődik, 12 évesen lesz szakszervezeti tag, a nagyváradi munkásmozgalomba lép be, tehát az erdélyi kapocsit is megvan. Ez a nagyváradi munkásmozgalom biztosít számára a családias légkört, ugyanis elég problémás családi háttérből érkezett. 6 évesen veszítette el édesapját, aki egyébként lelkész volt, édesanyjával pedig gyakorlatilag egész életében folyamatos konfliktusai voltak, főként pályaválasztása miatt, ugye Marosán pék volt, édesanyja szerint ez egy női foglalkozás, ezen kívül ateizmusá miatt is elég sűrűn volt csörtéjük egymással, és a családi legendárium úgy tartja, amikor közölték Marosán névvel, hogy a fia miniszter lett, akkor állítólag ennyivel sommázta szegény Magyarország. Na most másik családja az felesége, a zsidó származású Gelber Erzsébet családja lesz 1938-ban, de térjünk vissza a munkásmozgalmi karrieréhez, tehát 22-ben lépett be a szakszervezetbe, 26-ban érkezett meg Magyarországra, Budapestre, akkor már a Szociáldemokrata Pártnak a tagja,
39-ben pedig az Élelmiszeripari Dolgozók Országos Szövetségének főtitkára. Mivel pék volt, ezért nem vitték el katonának a világháborúban, úgyhogy látta, hogy a hátországban mi történik. A zsidó törvények bevezetése után több alkalommal is tanúja volt, hogy feleségét, annak rokonait, valamint munkásmozgalmi ismerőseit származásuk miatt érik atrocitások. Számára a fasizmus az erőszak uralmát, a soviniszta nacionalizmust és az antiszemitizmust jelentette, amikor az áldozatok sorrendben először zsidók, aztán a szociáldemokraták és a kommunisták. A német megszállás alatt 1944-ben a nagykanizsai internálótáborba kerül, ahonnan kapcsolatai segítségével 45 januárjában szabadul, és Debrecenben az ideiglenes nemzetgyűlésben már a szociáldemokrata párt megbízottja. Hamarosan az egész ország megismeri a nevét, a szociáldemokrata párt legvehemensebb, legnépszerűbb szónokává vált egy igazi lázadó ember. Tucatszám kapja a leveleket, melyek különféle kérésekkel keresik meg magánszemélyek, egyszer egy valamikori nyilas kéri arra, hogy segítsen neki kijutni a börtönből, máskor egy idős özvegy szerette volna a járandóságát, egy kicsit gyorsabban a hivatali bürokrácia megkönnyítésével felvenni, és ebben kéri a segítségét. És ekkor Marosán már a két munkáspárt egyesülésének a leghangosabb képviselője. 47-ben a szociáldemokrata párt főtitkár helyettese, a két párt fúziója után pedig már az MDP-nek a főtitkár helyettese, a központi vezetőség és a politikai bizottság tagja. Számára a munkásegység volt az egyetlen út, amellyel a fasizmus elkerülhető, így arra kell törekedni, hogy ez megvalósuljon, vélte. 49-ben lett könnyűipari miniszter, majd 50-ben érkezik a köztleri fordulat, a Szakasics per vádlottjaként háborús büntet folytatólagosan elkövetett kémkedés és a demokratikus államrend megdöntésére irányuló szociáldemokrata szervezkedés vezetésének büntette miatt először halálra ítélik, majd életfogytiglant kap. 56 márciusában szabadul, és ismét rögtön bekerül az MDP vezetésébe. A hatalomban történő pozícióváltások során inkább fogadta el a Gerőféle vezetést, mint a Nagy Imre személyét. Előbbi, még ha torszformában is, továbbra is a munkásegységet képviselte számára, míg utóbbi Nagy Imre főként a parasztsághoz való kötődése miatt személyben ezt veszélyeztette. A forradalom kitörésekor Marosán az elsők között követeli a szovjet fegyveres beavatkozást. Én tudom, mit jelent egy tömeg, amit kivezényelnek, és egy tömeg, ami kimegy az utcára, mondja egy vele készült időskori interjúban. Ma is él bennem a meggyőződés, hogy ha a gyűlést, a felvonulást betiltják, és a tűzparancsot kiadják, biztosan lettek volna áldozatok, de nem annyi, mint amennyit az ellenforradalom produkált, írja Mozgalom című munkájában. Vizsgáljuk meg akkor három beszédét. 1956-ban, november 8-án, 10-én a Magyar Rádióban mondott két beszédet, majd december 9-én Pécsett a Baranya megyei pártaktíván tartott mozgósító céllal egy újabb beszédet. November 8-i beszédéről ő maga is azt írja, hogy nagy visszhangot váltott ki, felháborodást keltett, hogy a rákosista, sztálinista Bérencnek nevezték azok, akik, idézem, Sztálin és Rákosi talpnyalói voltak szerinte. Szövegében megfigyelhető egyfajta profán szakralitás, egy ateista szájából szokatlanul vallásos szóhasználat, a két és fél oldalas szövegben négyszer is használja a szent szót, szent kötelesség az ellenforradalom szétverése, a szocializmusba vetett hite az szent, és a demokrácia és a szabadság szent jelszavak, és a forradalmi munkásparaszt kormány célja a rend és a törvényesség visszaállítása, ez az ügy pedig szent kell, hogy legyen. Már a 40-es években is jellemző volt rá ez a fajta szóhasználat, például egy 40-es évekből egy beszédében. Mi voltunk ebben az országban ezer évi Krisztusok, mármint a munkások, vegye ezt a keresztet át most mi más a vállunkról. Vagy publikációiban is ez rendszeresen előkerül, például egyik publicisztikájának ez a címe, a kereszt, a mágia és a bitó. De önéletírásában is gyakran keresztényként hivatkozik önmagára. Nála a vallásos erejű hit a marxizmus-leninizmus tanításaira és a munkásegységre irányult. Jó példa erre önéletírásából az a jelenet, amikor a kommunista kiáltvány szövegét már gyakorlatilag kívülről tudja, de még mindig nem tudja egyes passzusait értelmezni, éppen ezért Biblia magyarázatért a korabeli nagy tekintélyű Rozvány Jenőhöz fordul.
A beszéd másik fontos jellemzője az anekdotikus érvelés, ő is szenvedett rákosi börtönében, tehát megérti az elégedetlenséget, a szocializmusba vetett hite azonban továbbra sem rendült meg. A forradalmárok személyét és céljaikat igyekszik különféle erős csúsztatásokkal diszkreditálni, van itt szalmabáb érvelés a kapitalizmus restaurálásának kísérletéről, vagy csak egyszerű demagó képek éhező és fázó asszonyokról, gyermekekről, akik a sztrájkok áldozatai is lehetnek. Biztonságos alternatívaként a forradalmi munkásparaszt kormányt mutatja fel, melynek célja a béke, a rend és a megalkuvókkal és a régi rendet szolgálókkal szembeni rend helyreállítása volt. November 10-én ismét mikrofon eljárt, amelyben újra a munkafelvételére és a sztrájkok beszüntetésére szólítja fel a lakosságot. Az aki nem dolgozik, ne is egyék motto jegyében elmondott szövegben ismét arra törekszik, hogy a forradalmárokat erkölcsileg hiteltelenítse. Egy szűk értelmiségi réteget, diákokat, írókat, újságírókat és a Szabad Európa Rádiót nevezi meg ellenségként, akik tudatos kártevők, nemzetvesztők, sőt terroristák. Demagógiával vádolja őket és támogatóikat, amivel csak szenvedést okoznak, éhezést, a villany és a fűtés hiányát, a háttérben persze imperialisták húzódnak meg, akik már 45-46-ban is a régi rendet védelmezték, most pedig, mikor látszik, hogy próbálkozásuk sikertelen, a Szabad Európa Rádió segítségével hamis hazafias szólamok útján okoznak károkat és bénítják a termelést. A szenvedésből azonban már elég volt, ezért fel kell venni a munkát. Legérdekesebb a december 9-i beszéd, amelyet a pécsi pártaktíván Laki István volt megyei rendőrfőkapitány meghívására mondott el. Pécs ugye Bányászváros révén fontos bástya volt, amelynek bevétele lélektani siker is volt az MSZMP számára. A környéken egy hónapja ekkor még fegyveres harcok zajlottak a mecseki láthatatlanok és a szovjet hadsereg között. A pártaktíván, Marosán visszaemlékezése szerint legalábbis, bányászok, TS-parasztok, nagyüzemi munkásküldöttek vettek részt. A beszéd, amelyet a Tanúk még élnek című visszaemlékezésében idéz fel, a forradalmat igyekszik ideológiai szinten diszkreditálni, és itt csatlakoznék az elméleti bevezetőmhöz. Első lépésben ugyanis definiálja a forradalmat, és nem a marxizmus-leninizmus klasszikusaira hivatkozik, hanem a francia felvilágosodásra, miszerint minden társadalmi, gazdasági és politikai megmozdulás, mely a társadalmi és a tulajdonviszonyok megmozdulásához vezetett, az forradalom. Marosán szerint 44-ben társadalmi és tulajdonviszonyokban változás keletkezett, ennél fogva evidencia, hogy az forradalom volt. Így aki ez ellen fellép, legyen bármilyen nemes is a célja, idézem, tekerhet magára 1 millió méter nemzeti színű zászlót, feldíszítheti magát 2 millió Kossuth-címerrel, ellen forradalmárnak számít. A nemzeti szimbólumokkal kapcsolatos skrupulusai már régóta megvannak, Révai Józseffel egy vitájában ezt mondja, egyénileg tartozom azzal a vallomással, hogy amikor vidéki városba megyek, ahol például elképzelhetetlen egy ülés megtartása nemzeti zászlók és himnusz nélkül, akkor én mindig ideges leszek. Mi utáljuk a túlzást, a túlhangsúlyozott piros-fehér-zöldet és a túlhangsúlyos himnusz éneklést. Utáljuk a minden áron való hazafiaskodást. Ráadásul szerinte a nemzeti jelszavak antiszemitizmussal is párosulnak. Második lépésben ismét a forradalom vezéralakjainak hitelességét igyekezett lerontani, megint csak a már tőle megszokott szalmabáb érveléssel, és itt rögtön megtalálja magának Mincenti Bíborost, akinál a tipikus reakciós elem. Idézem, mikor ez a főpap először lépett rádió elé és elmondta beszédét, a paraszt már tudta, hogy itt földről, itt a tulajdonról van szó. De Nagy Ferenc és Horthy személyét is előveszi a közönség hergelése céljából, szerinte ők nem akarnak kimaradni a buliból, míg Horthy állítólag Brüsszelben szerinte felajánlotta szolgálatait az országnak. Beszédét Horthy személyénél maradva zárja, és ekkor hangzik el talán a egyik leghírhettebb marosán mondata a mától kezdve lövünk után, amit még a Vágvölgyi B. András a Colorado Kid című filmjében a Túróci Szabolcs által játszott pufajkás szájába is adott, minden szava arany. Ha a nagybányai vitéz Horthy Miklósnak 1919-ben joga volt idehozni a románokat, cseheket, a szerbeket és a szenegáli franciákat, hogy vérbe tapossák a tanácsköztársaságot, akkor nekem is jogom van a fegyvert, a szovjeteket igénybe venni a munkáshatalomért. Az említett május 1-i tribünön Kádár mellett Marosán már valószínűleg úgy érezte, hogy a nehezén már túl vannak. Véleményem szerint három tényező állt 56-os szerepvállalása mögött, összegezzük őket. Ezek közül
Az első mindenképpen Kádár János személye, aki Marosához nagyon hasonló életutat járt be, valószínűleg ez lehetett a fontos szempont abban, hogy őt tudta támogatni. Az, hogy mindkettejük számára a munkás mozgalom jelentette a kezdeti családot, mindkettejüket bebörtönözték az 50-es években, és hogy egyikük sem volt moszkovita, de mindketten úgy vélték, hogy csak a Szovjetunió segítségével lehetséges megvalósítani az általuk egyedüliként helyesnek tartott társadalmi berendezkedést, több mint elegendő ér volt Kádár személye mellett. A tömeg szerepe. 57. május 1-én a tömeg már nem irányítatlanul ment az utcára, hanem a párt szigorú felügyelete alatt. Ez Marosán számára megnyugtató lehetett, és ugyanis ez a tömeg ugye pár hónappal ezelőtt még nemzeti jelszavakat és szimbólumokat használt, számára ez potenciális veszélyforrás volt, fogékonyak a fasizmus és az antiszemitizmus eszméire. Mindezt megerősítette számára azok a eltévedt, de létező, vagy elvétve, de létező 56-os antiszemita megnyilvánulások, amelyeket állítólag feleségével és mikor őt letartóztatták, akkor családjával szemben is a forradalmára képviseltek. Ebből fakadó nézetei miatt 24-én ő már konfrontálódott Nagy Imrével, aki nem engedte, hogy beszédében az éjszaka kitört fegyveres felkelés résztvevőit egybe mossa a nyilasokkal. És végül a marxizmusba vetett hite. Mind korai szövegeiből, mind 56-os beszédeiből, vagy akár visszaemlékezéseiből is érződik, hogy ugyan ateistaként definiálta önmagát, azonban szüleinek vallásos gondolkodása és gyermekéveiben kapott egyházi nevelés jelentősen befolyásolhatta azt, hogy Marosán a világot szemlélte. A marxizmus már-már berdyajevi módon kínált alternatívát a keresztény szellemiség helyett, erre utal az is, ahogyan a kommunista kiáltvány vagy szocialista ideológia más alapszövegeihez viszonyult, jelentésüket nem mindig értette, de a terminológiájukat ismerte, használta, memorizálta, mint aféle szent szövegeket. 57. május 1-je alkalmából készült az Adiverset idéző Új tavaszi seregszemle című propaganda híradó. Ez a felvétel nem csak Kádár János emlékezetes beszédéről tudosít, de láthattuk benne néhány 1919-es veterán vörös katonát, természetesen teljesen spontán módon leülni egy padra és beszélgetni a román megszállás nyomasztó napjairól. Akkor láthatjuk, amint Biszku Béla a hajógyári szigeten merít a majális gasztronómiai kínálatából, sört és vislit vesz magához. Láthatjuk Marosán Györgyöt, aki sokfelé ellátogatott, ennyit tudunk meg a híradóból. A kor nézőjének is nyilvánvaló lehetett, hogy mennyire nem őszinték ezek a képsorok. Azon a bizonyos május 1-i tribünön Kádár mellett állva Marosán valószínűleg úgy érezte, hogy a nehezén túl vannak, ellenforradalmisága egészen 89-ig megkérdőjelezhetetlen maradt. Napjaink átlagembere számára ez a fajta polemizálás a forradalom, ellenforradalom dihotómiáról talán követhetetlen vagy lényegtelennek tűnik. Koszellek írja, és ezzel zárnám, a fogalomtörténet mindig emlékezteti az embert, még ha időnként belebonyolódik is különféle ideológiákba, hogy a szavak és azok alkalmazás módjai a politikában minden más fegyvernél fontosabbak. Na most, mint azt tudjuk, 60 évvel ezelőtt gyakorlatilag az döntött élet és halál felett, hogy a fenti fogalompárosból, forradalom ellenforradalomból ki melyiket érezte magáénak. Köszönöm szépen a figyelmet és integetni.